Bárány Anna vagyok, gyere ülj mellém, ha van fél órád. Gyere ülj mellém, és mai vendégem mellé, aki 1968. októberében született, rádiós műsorvezető, zenész, dobos. Kétszer is jelentkezett a Színművészeti Főiskolára, de nem vették fel, helyette a rádiózás lett a hivatása. A Danubius Rádió, a Klassz FM és a Sláger FM hétvégi kívánságműsorának műsorvezetője volt, saját zenekara, a Garami Funky Stuff. Gyere ülj mellém, Garami Gábor. Üdvözlet, Anna. Szia, drága. Én még picit a régi világból jövök, és képzeld, annyira szeretek, persze nem minden régi hagyományt, de ezt a kézcsókot valamiért nagyon. Én meg téged nagyon, és amikor elgondoltam, hogy legyen egy ilyen podcast, egy ilyen lelassuló, ilyen kicsit békebeli hangulat, akkor nekem te benne voltál a fejemben. Mert hogy nagyon-nagyon sok minden közös van bennünk, aztán van egy csomó olyan is, ami nem közös, de menjünk azért a közös dolgokon végig. Hogy itt vagyunk 50 pluszosan, azt lehet mondani. Mindent lehet. És az év elején felrobbantotta a közösségi médiát, hogy te befejezted a rádiózást. Én szeretnék valamit kijavítani. Nem robbantotta fel, de hát sokan érdeklődtek. És ez nem a szerénységem vagy az álszerénységem, hanem én azt gondolom, hogy nálam nyilván vannak nagyobb felrobbantó személyiségek, ugyanígy a hazai és a külföldi piacon is, vagy a külföldi terepen, de nyilván sokan rákérdeztek, hogy ez majdnem 30, vagy közel 30 év után mi történt, és csupán annyi történt, hogy egyszerűen hallgattam a belső hangra, ami mindig is hangos volt, vagy mindig is volt bennem, de most arra felhangosodott. Mi volt ez az irány? Mert azért sokan tudják, ahogy mondtam, tehát hogy tényleg bejárta a hírcsatornákat az, hogy Garami Gábor nem rádiós lesz, hanem dobos lesz, ami eddig is voltál. Voltam, de nem ennyire, mármint nem ennyire intenzíven, vagy nem szinte teljes állásban ez. Azért nem szeretem ezeket a szavakat használni a zenélésre, hogy megyek dolgozni, mert ez nekünk nem munka, bár nem tudok minden zenész nevében nyilatkozni, de nekem végképp nem az. Néha bármennyire is fárasztó, és persze fáj a derekam, meg pakolni kell, de én nem munkának tekintem. Hogy néz ki egy ilyen hajóút? Tehát, hogy ez egy hatalmas hajó, igen, ahol minden nap szerepeltek? Egy nap kivételével, tehát nekünk van egy nap szabad napunk. Ugye, aki nem tudja, csak nagyon röviden rólam, de hát lehet, hogy majd a beszélgetés egy pontján erre visszatérünk, vagy te visszatérsz, hogy ugye én gyerekkoromban 15 évesen zenéléssel, dobolással kezdtem, és aztán 27 évesen jött a rádió, majd lehet, hogy dolgokra részletesebben kitérünk, és gyakorlatilag ott én, amikor igent mondtam a rádiózásra, én akkor nagyjából ki is kerültem a zenész közegből, vagy úgy kezdtek elfelejteni. De közben bennem mindig ott volt, amikor elmentem konferálni egy eseményre, és jött egy fellépő zenekar, akkor én már nem tudtam másra figyelni, csak a dobosra. Segítettem neki pakolni a cintányérokat, a mindent. Szóval nekem ez egy belső hang volt, hogy valószínűleg ez engem jobban érdekel. És igen, 2025 márciusában úgy döntöttem, hogy elfogadom azt a felkérést, vagy lehetőséget, ami akkor jött, hogy egy földközi tengeren járó nagy hajóra lehet menni zenélni egy jazz zenekarral. És gyakorlatilag igen, a kérdésedre válaszolva, minden nap zenélünk, egy napot kivéve, 6500 a vendéglétszám, 2500 az utaslétszám, tehát mindig úgy élem meg, mintha egy mozgó fesztivál lenne, vagy egy mozgó hotel. És közben mi pedig zenészek szinte fizetett nyaraláson vagyunk. Erre te jelentkeztél, vagy erre van egy casting, Persze. amikor egy ilyen hajóra leszerződsz? Igen, képzeld, és minden posztra, hogy hosszú vagy rövid a sorbanállás, azt nem tudom, de hogy várólista van. Tehát, hogy a hajón dolgozni az egy nagyon népszerű, és akár gazdasági szempontból is egy nagyon jó dolog, ugyanis nem tudod elkölteni azt a pénzt, amit ott keresel. Mondjuk azért lehet, hogy megpróbálod. Jó, bocsánat, tehát fizikailag van rá lehetőséged, mert a hajón vannak boltok, minden másnap, vagy aznap, vagy minden nap megáll a hajó, tehát ki tudsz szállni. De és ugyanoda bemehetsz azokba a boltokba? Vagy, tehát van persze arra, hogy a személyzet máshova mehet, igen, vagy nem? attól függően, hogy milyen státuszban dolgozol, vagy milyen státuszban vagy a hajón, azért most a munkaszót használtam, hogy dolgozol, bár ugye én zenészként nem ezt élem meg, de mondjuk sajnos a pincérek, a szakácsok, a szobaszervizesek, a takarítók, ők úgynevezett crew, azaz legénység státuszban vannak, mi pedig entertainer guest, azaz, hogy szórakoztató zenész és vendég státuszban vagyunk, ami azt jelenti, hogy én mindenhová bemehetek ugyanúgy, ahogy a vendégek.
a crew, az a legénység, ők nem mehetnek be mindenhová. Nekik van külön lift, vagy nekünk, mert én crewtag is vagyok, nekünk van külön lift, külön lépcsőház, külön konditerem, külön étterem, külön kisbolt, ahol tudunk vásárolni fogkefét, meg szappant, de egy fantasztikus dologba csöppentem. Tehát ha csak 2 szóval lehet, vagy röviden egy mesének a címével, Alice Csodaországban. Tényleg? Vagy inkább Garami Csodaországban. Jó, és ha már itt vagyunk fönn a hajón, és mondod, hogy lift, meg mindenféle ilyen csodaboltok, hogy néz ki ott a kabinod? Most csak azért mondom, mert én is készülök egy ilyen hajóútra. Jó. Tehát, hogy de ott lehetett te utasként. Hát nyilván, még nem tudom dobolni. Utasként neked lesz egy ekkora szobád. Igen. Jó esetben kilátással és terasszal. Úgy kértem. Oké. Nekem zenészként, legénységtagjaként én egy úgynevezett szóló kabinban vagyok, ami azt jelenti, hogy egy körülbelül 3x4 méteres szobámban, vagy kabinom. Az nem rossz. Az nem rossz, amiben van egy lehajtható ágy, tehát ha lehajtom, akkor már csak éppen elférek az ágy mellett. Ez egy kb. 90 centis standard ágy. Van egy széle is, hogy ne esek le az ágyról, mert kb. Ilyen magasságban van, ha állok. És van benne egy kézmosó, illetve van egy közös zuhanyzó a szomszéd szobával, ami körülbelül akkora, mint 2 telefonfülke. Ebben van a mosdó és a zuhanyzó. És kifúj. Ja, még van tükör, hogy megigazítsd magad, mielőtt fellépni mész. 3 ingnek van szekrény, és gyakorlatilag ennyi. Van 2 konnektor, meg a falon egy tévé. Úristen, de jó. Én imádom. Ja, és ha alszom, akkor körülbelül itt van a fejem fölött a plafon. Egyébként lehet érezni azt, ahogy megy a hajó? Ez attól nagyon... te nem féltél? Nem. Hogy... Én azért nem féltem, mert egyrészt egy bátor ember vagyok, másrészt meg a legrosszabb dolog, ami történhet, hogy legfeljebb rosszul leszek. És de erre van egyébként valami viszmajor? Persze, vannak gyógyszerek, bírod... vagy nem tudom, hogyha... Meg hát, ha annyira nem bírod, akkor azt mondják, hogy figyelj, nagyon sajnáljuk, hát akkor felbontjuk a szerződést, és menj haza. Tehát, hogy nem akarnak ők kínozni. Én úgy tudom, de ebben nem vagyok 100%-ig biztos, hogy erre van egy olyan protokoll, legalábbis nálam ez történt, hogy amikor először elkezdett egy picit billegni a hajó, hiszen ez tényleg óriási, akkor azt mondják, hogy először csak szédülni fogsz, a hányinger az később jön. Én pont vacsora után voltam, amikor egy kicsit billegett a hajó, és azt kezdtem el érezni, hogy szédülök, és fáj a fejem, és álmos vagyok. És megkérdeztem egy korábbi kollégát, azt mondta, figyelj, álmos vagy, az minek a jele? Feküdj le aludni. Aludtam 2 órát, ez délután volt, vagy a vacsora után volt valamikor, felkeltem, és kutyabajom nem volt. És onnantól kezdve lekopogom, bármikor is picit billeg a hajó, már nem zavar. Tehát azt gondolom, hogy én ezek szerint tudtam ehhez akklimatizálódni, vagy alkalmazkodni. Bocsánat, még egy kicsit maradjunk már ezen a hajón, mert hogy annyira érdekel. Én most megyek vissza, úgyhogy én még fogok maradni. Na, szóval, hogy néz ki az, hogy oké, castingolnak, kiválasztanak igen. téged. De hogy milyen zenéket játszotok, azt neked arra föl kell készülni, vagy neked volt egy repertoárod, és akkor azt? Nekem, hát egyrészt én nagyon sokfajta zenét játszottam, de főleg én úgy hívom magam, mint zenész vagy dobos, hogy én szórakoztatóipari dobos vagyok, tehát gyakorlatilag azokat a fajta zenéket szeretem, ez indul a jazztől, a funkin és a diszkón keresztül bizonyos műfajokig, amit a közönség is nagyon szeret. És ezeket nyilván te is, én is rádiósként nagyon sokat játszottuk, kezdve akár a kedvenc zenekarom, a Lokomotív GT Embertelen dal című dalától, tehát ha mondjuk valaki felkérne, hogy menjek el egy Lokomotív GT zenekar, emlékzenekarba dobolni, akkor én fejből tudnám az összes dalt, holott lehet, hogy még életemben nem játszottam a bármelyik, a zenevonatot. De tudom, mert annyira sokat hallgattam. Ugyanez a helyzet az Earth, Wind and Fire Szeptemberrel, vagy a Lady Gagától a bármelyik dallal, és gyakorlatilag olyan műfajba kerültem be, amit jazz, szórakoztató jazznek hívnak, tehát mi gyakorlatilag a bárban játszunk, van egy Central Park nevű hely, ami tényleg úgy kell elképzelni, mint New Yorkban a Central Park, egy nagyon picike, nyilván annak egy másolata, tehát a szabadtéri rész, és hogy gyakorlatilag azokat a dalokat játszunk, amiket mondjuk úgy mindenki ismer. Antonio Carlos Jobim dalokat, Girl from Ipanema, tehát olyanokat, ami azért népszerűbb jazzes dalok. Tehát nekem erre nem kellett nagyon próbálni a zenekarral. Amikor megbeszéltük azt, hogy eljössz ide hozzám vendégségbe, akkor azt egyeztettük le, hogy valami olyan legyen itt a téma, és arról beszéljünk, amivel tudunk adni valamit. Tehát, hogy ne menjünk nagyon bulvárba, ne mondjunk el olyan dolgokat, amit már 200-szor elmondtál. És nekem ilyen volt, és amikor eszembe jutott, hogy téged szeretnélek itt a legelső adásban vendégül látni, az, hogy 50 pluszosan mersz váltani egy teljes életet. Tehát, hogy itthon hagyod az egyébként népszerű garami imidzset. Hát de van ilyen, és fogadjuk el. Hát jó, tényleg van, oké. Hát mielőtt itt elkezdtük a felvételt, jött egy telefonod, tessék garami.
Mert Anna, te is így mutatkozol be. Nem tudom, most hogy már hogy nem az én nevemet használod. Na jó, de te is, ha felveszed a telefont, bemutatkozol. Nálam ez például pedig... Igen, de ez, ahogy itt elmondtad, hogy tessék Garami, azt félig füleltem, hogy most mindjárt a hívó, majd mindjárt kér egy dalt tőled. Igen, persze. Tehát, hogy ez ilyen, és ezt az egészet, hiszen te műsort vezettél rádióban, élőben, dobok mögött ültél, sok-sok ember előtt, és ezt az egészet te fogtad, itt hagytad, kiléptél, és kezdtél egy új fejezetet. És ez, hogy nyilván én is 50 pluszos vagyok, szerintem ez egy nagyon nagy bátorság, és ez egy wow érzés, hogy ez lehet. Hát ilyet, az ember nem csak 20 évesen választ pályát magának. Persze, Anna, ez így van. Egyébként valószínűleg sokszor fogok, és te is lehet, hogy gyakran használsz ilyen hasonlatokat, hogy dalcímekkel válaszolsz valamire. Bár nem vagyok nagy piramis rajongó, de a Révésznek a hangját nagyon szeretem. Ha volna 2 életem, az egyikben biztos, hogy csak rádiós lennék. A másikban pedig csak dobos. Ott a rádiózásban mi fog ott? Anna, minden. Ráz a hideg, hogy most a szót kimondtam, a mikrofon alakja, az, hogy beszélünk a hallgatókhoz, az, hogy a hallgató felhív, az, hogy gyakorlatilag én egy vidéki panellakásból indulva gyakorlatilag az összes, vagy viszonylag sok általam nagyra tartott zenésszel interjút készíthettem. Ott van a telefonomban, nem sorolom, hogy kiknek a telefonszáma, ha felhívom őket, úgy veszik fel, hogy szevasz Garami, mi a... Tehát, hogy ez nekem tényleg néha, mint egy kiskölyök el is sírnám magam, hogy ez megvalósult, Anna. Szóval, hogy mint ahogy valószínűleg veled is. Én imádom, én nagyon szeretem. Neked van rádiós hangod? Van egy ilyen mélyítése, nekem van. Hát a barátnőim szoktak ezen nevetni, amikor én van rádiós hangom. Igen, de én szerintem te ugyanolyan természetes. Én most azt gondolom, hogy bármikor téged bekapcsollak, akkor nekem, ugyanis nekem például a nagy tanárom volt az egyik, a Vaha Imre, a másik a Kalmár Zsuzsa, akitől én nagyon sokat tanultam, meg a Ságodi Gabi, és ők nekem mindig azt tanították, elnézést, ha bármelyik beszédtanáromat kihagytam, én a legtöbbet tőlük, hármajuktól tanultam, hogy a lehető legtermészetesebben. Tehát például nekem nagy ikonom a Kepes András, én bármikor személyesen találkoztam az Andrással, a Kepes úrral, vagy hallottam a tévében, még annak idején a Stúdió 81, 2, 3, stb. Vagy hallottam előadást tartani a könyveiről, természetességgel beszélt. De mondhatnám a Szilágyi Jánost a régebbiek közül, a Déri Jánost, hát ezek nekem ikonok. Én rajtuk, és vagy mi rajtuk nőttünk fel. De ugyanígy nagy kedvencem a fiatalabb, nem nagyon fiatal, de nekem a Villám Géza, a Szabó Gál András is, tehát ő neki azért volt egy rádiós hangja, tehát ő azért rátett arra, hogy de én nem gondolom, hogy nekünk nagyon rá. Neked is annyira kedves, de ne legyen ennyire benfentes a beszélgetés. És ha legyen egy kicsit, szerintem hát így van. Nekünk jó hangot kaptunk a teremtőtől, vagy hívjuk bárkinek is. Jó, menjünk vissza akkor erre az életvitelváltásra, és erre az új fejezetre az életedben. Okay. Hogy itt fölébredtél egyik nap, és azt mondtad, hogy most kell. Nem, ez úgy történt, hogy van az a tanmese, hogy 2 barát beszélget, és a házigazdának a kutyája ott fekszik a sarokban, és nagyon nyűszít. És megkérdezi a vendég, hogy miért nyűszít te kutyád ennyire? Jaj, ne foglalkozz vele, benne fekszik egy 10 centis szögbe. És mire a vendég kérdezi, hogy miért nem megy arrébb? Valószínűleg nem szúrja eléggé. Tehát, el voltál. Igen, Anna, én el voltam, de engem mindig, mondom, felmentem a színpadra, és szúrt a szög, hogy most egy zenekart kell felkonferálnom, és én csak a műsorvezető vagyok. Persze, imádok öltönyben lenni, és vezetni egy műsort, vagy egy eseményen konferálni, de mindig duplán vert a szívem, amikor megláttam egy dobost. És akkor nekem ez volt a szög. És úgy éreztem, hogy nyilván agyon fognak bennünket csapni a nálunk korosabbak, hogy mit mond egy 57 éves férfi, miért mond ilyet, de hogy közeledünk a kijárathoz, Anna. Tehát sokkal közelebb vagyok a kijárathoz most, mint 25 évesen. Persze sajnos halnak meg így van, nem 20 évesen és 20 néhány évesen is emberek. Én sem tudom, meddig tart, csak azt gondoltam, hogy megadom magamnak ezt az ajándékot, hogy a hátralévő részben a lehető legtöbb időt töltsem hangszerek és dobok közelében, és nyilván, ha lesz egy felkérés, de már hivatásszerűen, vagy hogy mondjam, tehát napi szinten nem fogok tudni rádiózni. Nem fogsz tudni, vagy nem akarsz? Nem nagyon akarok. Ezután magas a mérce itt nem a hajós nem is csak azért, után? Nem, hanem az, hogy minden nap dobolásban vagyok, Anna. Nekem az akkora élmény, hogy bármennyire is néha fáj a derekam, ugyanazt a 150 vagy 200 dalt játsszuk körbe-körbe. Nekem valahogy annyira fantasztikus világ még mindig beülni esténként vagy délutánonként, mikor kezdünk, és már öröm feltenni a cintányért, és nézni az embereket, pedig nyilván nem olyan közönség előtt játszunk, akik iszonyatosan befogadóak a jazzre.
Van, hogy játszunk, nem tudom, 3 órát, és 2 ember ül le meghallgatni bennünket. De ez örömzene. Nekem az. Mennyi időt voltál most kint? 4 hónapot. És mész vissza? Persze, november elején. Jó. Most aki néz minket, az biztos, hogy eszébe jut az is, hogy oké, lehet egy ilyen nagyot váltani annak, akinek nincs annyi kötöttsége itthon. És én olvastam tőled egy nagyon-nagyon jó mondást, hogy ahhoz, hogy a léghajó szállni tudjon, ahhoz a Igen. homokzsákokat ki kell dobálni. Ki kell. Egyrészt én magam is kidobáltam, másrészt az élet kidobáltam előlem, hiszen ebben is rokonlelkek vagyunk, hogy már nem élnek a szüleink. Neked homokzsák volt a szülőd? Nehogy te volt azért homokzsák. nem Dehogy úgy, hanem volt. hogy te azért nem mertél menni? Mert én például azért nem mentem soha sehova, vagy nem próbáltam külföldi karriert, mert hogy itthon volt édesanyám, és én azt gondoltam egykeként, hogy nem fogom itt hagyni. Ha most ezt egy pszichológus nézi, akkor biztos megfejti, hogy persze, neki is van ilyen komplexusa, olyan, meg a gyerekkor. Oké, jó érzés volt itt lenni az anyámmal, és jó érzés volt az utolsó hetében, napján is vele lenni, vagy az utolsó óráján. Persze, hogy jó érzés volt. Aki ezért kinevet, hogy nem tudott leszakadni az anyjáról, üzenem neki, hogy leszakadtam róla, mert 20 évesen már egyedül éltem, saját bevételem volt, saját autót vettem, tehát hogy nem hozzáhordtam haza mosni a ruháimat, sőt, elköltöztem külföldre 40 éves koromban is 1 évre. Tehát meg tudtam tenni, de tényleg jó érzés volt. Tehát ha most el is érzékenyülünk, igen, jó érzés egy szülőt szeretni, és az életében szeretni. Szoktam mindenkinek mondani, akinek még élnek a szülei, hogy használjon ki minden alkalmat, mondjon el neki mindent, a titkait, a furcsaságait, kérdezze meg a szüleit a furcsaságairól. Hát ez a legfontosabb szerintem, mert hogy az én édesanyám most már 11 éve, hogy nincs közöttünk, és abban a pillanatban, amikor ő elment, abban a pillanatban derült ki az, hogy soha többet nem fogok ennél többet megtudni magamról, mert nincs, aki elmesélje. És én is ezt szoktam mondani, hogy kérdezzétek meg a szülőt, amíg még ott van, magatokról, róluk, hogy honnan jöttél, mert onnantól kezdve az van, amit odáig megtudtál. Egyébként utána is lehet, most nekem van egy nagyon-nagyon drága öcsém, nagyon szeretem, és nagyon-nagyon jóban vagyunk. Ő például, képzeld el, az édesanyám halála óta egy elképesztő családfogkutatásba kezdett, de olyanba, hogy visszament 1800, nem tudom, meddig bejárkált, még most is szerintem nem hagyta abba, levéltárakból gyűjt ki adatokat, felhív embereket, Amerikában önkormányzatokkal beszél, hogy úgy tudom, hogy 1920-ban valami ükapánk ide kijött, és szóval valami fantasztikus, és ebből is nagyon sok mindent megtudsz magadról. A gyökereidről. Te is megtudtál? Rengeteget. De van olyan, ami ilyen nagyon extrém a múltadban, és így akarod mondani? Hogy biztos azért vagy te olyan, nem tudom, tehát zenész nem nagyon volt a családban. Azt tudom, hogy az apám egy picit zenélgetett, lagzikban, tangóharmonikázott, dobolt, hegedült, tehát ő inkább egyfajta zenebohóc volt, de hát az alkohol őt elvitte. De lehet, hogy pont emiatt tudott ő nagyon jó szórakoztató személyiség lenni, hogy ő mindig ott volt a kocsmákban, a szórakozó helyeken, és szórakoztatta az embereket. Ő nagyon szerette ezt. Tehát ha ő ezt a génjét örököltem, és szerencsére az alkoholizmusát nem, hiszen nem iszom egy kortyot sem. Félelemből nem iszol? Nem szeretem az ízét. Nem szereted? Egyszer rosszul. De Anna, mindig azt szoktam elmesélni erre, hogy amikor te 5 éves voltál, és letettek volna eléd egy pohár bort, sört, vagy bármi, a világ legjobb borát, neked az íz lett volna? Hát nem, de mondjuk, ha elém tesznek valami jó ízű koktélt, mondjuk 7 évesen, azért abban lehet, hogy belekóstoltam. Igen, és tudod, mondjuk jó, én sem alkoholizálok annyira, de azért fogyasztom. De például a pezsgőnek a gyönyörűsége. Nekem képzeld, minden pezsgőben van valami savanyúság, vagy ilyen rossz, ami nem jó. A boríz. Igen, a boríz. Magát a gyümölcsöket imádom, de például én még a gyógyszertárban szoktam mondani, hogy ha olyan ehináciát kérek, azt adják alkoholos nélküliben, mert nekem még az is erős. Tehát azt is belecseppentek néhány, és szinte köhögök tőle, mint egy pólyás gyerek. Itt a szülőket, ha emlegettük, arról lehet beszélni, családról? Bármiről. Hogy neked miért nem lett családod? Hát egyrészt ez a saját döntésem volt 20-tól mondjuk 50-ig, mert én nagyon szerettem aglegény lenni, nagyon szerettem szállni ágról ágra, értse bárki, hogy akarja. De hát így, ezt mindenki így fogja érteni, mert hogy... Plusz, de ezt is vállalom. Tehát ha beírod az én nevem a Google-be, akkor rengeteg olyan majd cikk fog kijönni, majd én megmondom neked, hogy mi jön ki leggyakrabban. Az jön ki leggyakrabban. Kérlek szépen, az jön ki leggyakrabban, hogy Garami Gábor felesége, azt keresik. Nincs. Ja, hogy én keresem. Nem, ezt keresik az emberek, hogy a Garami Gábor felesége, és hogy Garami Gábor gyermeke.
Képzeld el, hogy valahogy a Google ezt dobja ki, és utána, amikor megoldást keresünk, hogy ez mire vonatkozik, akkor a szerelemnél a többnyire a rádiózás jön, ugye, hogy most a rádiózást abban hagytad, igen. Illetve amikor eladtad a Volkswagen bogaradat. Azt te szerettem. Na, igen. Hát ezt csak tudjad, hogy akkor ez... tehát, hogy miért nem lett család? Hát egyrészt 20-tól 40-ig, vagy 45-ig, vagy 50-ig nagyon szerettem nem monogám lenni. És ezt soha senkinek, legalábbis remélem, hogy aki most nézi, legfeljebb majd letilt a Facebookon, vagy felhív és megver, nem tudom, hogy... De tudod, van az a mondás, a Woody Allennek is sajátítják, hogy nekem teljesen mindegy, hogy mit mondanak rólam az emberek a hátam mögött, sőt, ha nem vagyok ott, akár meg is verhetnek. Ennyi. Szóval, hogy remélem, hogy nem okoztam senkinek lelki vagy testi sérülést az én ezt megelőző életemmel. De ígértél valakinek valamit? Azt hiszem nem, de szerintem volt olyan korszakom, tudod, van egy másik mondás, miszerint a legtöbb férfi szerelmet hazudik a nőknek, szexért cserébe, a nők pedig szexet adnak a férfiaknak, remélve szerelmet. Nem biztos, hogy ez minden esetben így van, nyilván lesz, aki most ebben megcáfol. Szóval én nagyon szerettem a változatosságot, ezt nem tagadom. Én azt gondolom, hogy mindig vigyáztam testi és lelki értelemben minden partneremre, tehát nem hazudtam nekik, megpróbáltam nem egyedül hagyni őket, nem tisztességtelen lenni, de igen, én szerettem a sokszínűséget. Ezt persze én ágyaztam meg magamnak, hogy nincs gyerekem és nincs családom, mert mára, ha nem is mondom, hogy az egyik legnagyobb fájdalmam, de minden esetre nagyon szeretnék valódi partnert találni, és tudom, hogy ilyenkor jönnek a kötelező mondatok, hogy ilyenkor már nagyon nehéz, mert mennyire kialakult vagy. Csomóan... Én ebben nem hiszek. Én sem. Én abban hiszek, hogy minél kialakultabb vagy, annál jobban tudod, hogy valóban mi kell, és ezt meg fogod találni. Sokan, és ez se pletyka is, erről sem szégyellek beszélni, azt gondolták, hogy a Garami az csak biztos csajozást, azt ilyen kamuból csinál, mert valójában ő meleg, és nem meri vállalni. Volt ilyen? Hát Anna rengeteg, össze akartak hozni sztárokkal. De te vállalnád, én azt gondolom, simán, hogy te egy szabad lélek vagy. Rengeteg meleg barátom van, ők is vajálgatták magukat, hogy figyelj, nem akarod velem, vagy ha majd áttérsz, akkor legyek én az első. Magukat. Persze. Imádom. De mondtam, hogy én tudom, hogy nem. Tehát, hogy nem voltam olyan szituációban, nem is érkeztem, vagy nem is voltam soha kísértésben, tehát pedig régen sportoló voltam, láttam gyönyörű testű meztelen férfiakat fürdeni, voltam utána statiszta színházban, és semmi, láttam gyönyörű táncosokat, semmilyen. Voltam több személyes, ha jól érti ezt, és kint van a 18-as karrierhelyen, közösségi klubokban. Megélted az életedet. És nem. Ugyanígy, amit nem szoktam mondani, amit nem próbáltam ki, a drogok, a túlzott alkohol, mert életemben kétszer azért berúgtam, és a férfiak, és ami nem az én erkölcseimbe való. Azon kívül én, amit úgy érzem, hogy megmerhetek próbálni, azt én megtettem. És a gyerek téma? Az nem hiányzik. Dolgoztál tanítóként, tanárként. Hát képesítés nélküliként, de igen. Nélküliként, igen. És volt egy előadássorozatod is, ahol szintén gyerekeknek, akkor ez már jóval később, és ezt ott a zenevonal ment, de hogy nem hiányzott neked? Nem, tudod miért nem? Mert a felelősséget nem merem vállalni. Nem merem. Hát ha már most kimondtam, kutyád, macskád nem volt soha? Nem volt soha, képzeld. Falun volt, amikor falun laktunk, mert hogy azt érzem, hogy oda való. Én azt gondolom, hogy az a kutyának a közege, vagy a macskának a közege. Persze tudom, hogy vannak szobakutyák, szobamacskák, és most sokan akár a barátaim közül a kutya-macska kedvelők, vagy nyúl kedvelők között azt is tudom, hogy nagyon népszerű, vagy egyéb más kisebb, nagyobb testű állatok. Én értem a természet közelségét, és én is szeretem, de a megfelelő helyén. Tehát én a városban nem tudnám elképzelni, hogy legyen egy kutyám. Bármennyire belemagyarázom, hogy de hát nézd meg, szereti az a kutya, itt jól érzi magát, minden nap veszek neki viszkeszt, vagy mit, az pont macskának való, mindegy, na hát ennyire értek. De hogy ő tényleg jól van ebben? Tehát ő tényleg nem érezné jobban magát a természetben egy kertes házban veled? Nem tudom, mert nem tudunk ember vagy kutya nyelven beszélgetni. Szóval én a gyerek témában azt mondom, hogy én nem tudom vállalni a felelősséget. Plusz nekem a zenei hívás az sokkal erősebb. Tehát ha lenne egy gyerekem, és jönne egy telefonhívás, hogy eljössz velem fél évre turnézni, azt mondanám, hogy igen. Mondom ezt úgy, hogy nincs gyerekem. De hogy vágysz arra, hogy partnered legyen? Arra egyre jobban. De ilyenkor nyitott vagy? Tehát így a receptoraid nyitva vannak? Képzeld, annyira nyitott vagyok, hogy... engem vegyél részre mondjuk, de mondjuk a hajón, ha látnál persze, valakit. Persze, hogy nyitva vannak a receptoraim, csak én azt gondolom, hogy erről óriási közhely, hogy erre az kell, hogy a másik is nyitott legyen rád. Tehát nekem hiába tetszik meg a hajón egy lány, vagy itt a rakparton sétálgatva, vagy a belvárosban sétálgatva, vagy egy koncerten, ha ő nem nyitott felém, vagy én nem. Én azt gondolom, hogy mindent megteszek annak érdekében, hogy
hogy ez megtörténjen. Fent vagyok online társkereső oldalakon, sőt szoktam, képzeld, lányismerőseimnek szoktam azt javasolni, akik hosszú idő óta vannak egyedül, hogy mondom, te egy szép és dekoratív nő vagy. És ez igaz 20-tól 70-ig. Mindenkinek van egy sármja, egy stílusa, vagy a nőkre nem a sármot mondják. Mondom, tegyél ki fotókat. És tényleg 4-5 ilyen lányt meg is tudok nevezni, nem fogom, de történeteket tudok mesélni, ahol addig biztattam az illető hölgyet, hogy tegyen ki egy fotót magáról. Ne azt fotózza le, hogy itt vagyok Frankfurtban a reptéren, hanem fotózza le magát egy kávéspohárral. És mondom, nézd meg azon szívecskék küldőjének a nevét, akik szívecskét tesznek oda. Azok mögött mindig egy férfi bújik meg, aki lehet, hogy a felesége mellett küld egy szívecskét, de lehet, hogy ott van köztük az a valaki. Vagy legyél aktív az online platformon, nem kell szeretni az online világot, de ma ez az életünk része. Lehet online nélkül élni, lehet költözni egy tanyára, kikapcsolni a tévét, a wifi-t, a mindent. Ez is rendben van, de ez az életünk része. Nagyon és miért ne használhatnánk ezt jól is? Nehéz egyébként így, amikor azt beszéltük, hogy partnerkeresés, meg partnerkapcsolat. Én imádtam, én nagyon sokáig voltam fönn társkereső oldalakon. Nagyon-nagyon szerettem. Nekem nagyon jó kapcsolataim lettek onnan. Tehát barátságok, nem lett közöttünk semmi, de hogy emberileg bírtuk egymást. De hogy például az egy nagyon jó teszt, amikor az ember kitesz magáról egy garbós képet, tehát mondjuk így most, hogy én garbóban vagyok, vagy kitesz egy olyan képet magáról, ami egy dekoltás. Én a garbósat szívecskézném. Igen? Hát, biztos. Tényleg? Egyrészt valószínűleg már túl nem vagyok a dekoltázsokon, tehát persze nagyon szeretem az intimitást is, de az eleganciát, az intellektust manapság már jobban. Az elvárások, mondod, hogy nyitva vannak a receptoraid, vagy ezt beszéljük, és hogy 50 pluszosként mi az a korosztály? Mert hogy én azt látom, hogy az én korosztályomnak, most ha én 51 vagyok, nagyon nehéz korban hozzáillőt találni. Egyrészt miért is kéne? Kötelező-e 50-esnek 50-essel élnie? Ugye? Éljen az 50-es olyannal, akivel ő szeretne, ha nem vagyok ott, meg is verhetnek. Szóval, hogy... De jó, csak mert ott be kell húzni, tudod, a korig, tehát értem. Hogy azt hova húzza be az ember? Ahova neked jó? Aha. Nekem nincs behúzva semmi, nekem ami manapság egyre fontosabb, de ez mindig is fontos volt, hogy legyen nagyon magas intellektus, az alatt nem azt értem, hogy kell, hogy legyen sok diplomája, de az alatt azt értem, hogy érdekeljék a mélyebb dolgok is, ne csak a felszín, akár, mert beszélgettünk erről, neki ne legyen fontos az, hogy brandek vannak-e rajta, hanem akár egy turkálóban talált pár ezer forintos nadrágban is jól érezze magát. Neki nem fontos, hogy a XY borfesztiválon van a super fancy barátaival, bocsánat, hogy ezt ilyen értem, de nem. Hát kicsit karikatúrista módon használom, vagy nem bántom én azt a világot, ahol nagyon fontos a brand és a legújabb telefon és a legújabb autó, mert ez is a világunk része, de akinek nem ez a legfontosabb, aki egy 1500 forintos táskával is jól tud lenni. És én is szeretek elegáns éttermekben lenni. Tehát, hogy nyakon ne vágjon az a valaki, akivel legközelebb találkozunk, és a Budapest legdrágább éttermében ülök, de igen, én le tudok ülni a Dunapartra egy szelet, vagy egy sóskiflivel. Nem az számít. Vagy az a vasúton, most jöttem haza például, és Londonban egy hátizsákkal ültem a vasútállomáson a földön szó szerint, mert ott volt kedvem ülni. És ott ettem valamit, szintén ilyen kis tárt, vagy egy tányérból, vagy egy műanyag dobozból. De utána beültem egy szuper fancy étterembe, nem tudom mennyiért. Szóval, hogy... Éttermekről, ha már beszélünk, én azt gondolom, hogy a Garami Gáborságnak egy fontos része a táplálkozásod. Egy érdekes, fontos része, mert mondjuk tőlem speciál ez most nagyon messze van. Tehát, hogy amikor azt mondtuk a beszélgetés elején, hogy sok közös van bennünk, de hogy vannak különbségek is, te vegán vagy. Egyszerűen csak jobban ízlik. Tényleg? Esküszöm annak. Beszélj erről, nincs vallási oldala, nincs egészségügyi oldala, én soha nem prédikáltam. Én utána olvastam itt a vegán életmódnak, és hogy ott az állatokat, hogy ott vigyázni, hogy nem milyen körülmények között tartják, és hogy inkább akkor egyáltalán, tehát hogy a vegán életmód az, amikor mézet sem. Bocsánat, én azt úgy szoktam, hogy a vérvegánok, én őket nem annyira szeretem, akik aktivisták, akik lefekszenek mesztelenül egy vágóhíd elé, akik kitesznek hetente véres fotókat vágóhidakról, akik nem esznek mézet, de ez az ő döntésük. Az meg az én döntésem, hogy én nem vagyok ilyen, és mondhatom azt, hogy én nem szeretem őket, mert nem tudok ezzel az erőszakossággal azonosulni. Nekem a vegánságban nem a legjobban tetszik, hogy erőszakmentes. Szokták mondani ezek a fajta vegánok, hogy igen, a mi asztalunkra minden étel, ami oda kerül, az erőszakmentesen került oda.
Mert persze, aki húsevő, az is mondja, de hát nekem a kis malackám ott élt évekig a kis hátsó kertben, vagy nem tudom mennyi évig él egy malac, nem erőszakkal öltük meg, de hát mégis megöltük. Tehát mégis kifolyt a vére, hogy legyen belőle. És mondom, senkinek nem akarom elvenni a kedvét, igen, mert nem voltam ilyen. A kezemet, nekem is beugrott Mici Mackó, meg a malacka, és ott látom a kis rózsaszín kombidresszes malackát, és utána most nem tudom, hurkát akarnék enni. De azért nekem ez nem jött így, tehát nem azért jött, mert én nem, mert, hogy mondjam, állatvédő vagyok, persze az vagyok, de nem aktivista. Egyszerűen mondom, ilyen egyszerű a válaszom, jobban szeretem a növények ízét. Hogy ez miért van, én nem tudom. Te magad is készíted? Dehogy készítem, hát akkor éhen halnák. Jó, hát most miért ez, hogy dehogy? Hazudtam. Nem vezetsz konyhát akkor ezek. Főzni sose főztem. Képzeld, volt egy olyan albérletem, ahol 2 évig laktam ott, és amikor átvettem, az egy vadonatúj lakás volt. És akkor a tulajdonossal nyíltunk egy, minek hívják, ilyen leltár. És mindent szépen megnézett, rajta volt a fólia a hűtőszekrényen, meg a sütőlapon, vagy nem tudom arra mit szoktak rakni. És amikor 2 év után lejárt a szerződést, járja körbe a lakást, és mondja, te figyelj, vettél új hűtőt? Mondom, miért kérdezed? Kicserélted a főzőlapot? Mondom, mert hozzá se nyúltál. Mondom, nem kapcsoltam be. Azt mondja, hazudsz. Mondom, nem. Ugyanis, a hűtőt se? Nem. Jó, a hűtőt néha használtam, mert beraktam összemalmát. De én képzeld, aglegényként nem tartottam otthon, most sincs nekem hűtőszekrényem se szinte. Jó, de most akkor ez érdekes, mert ebben nem akartam volna ennyire belemenni, kicsit ilyen bulváros, de érdekel, hogy reggel föl kell Garami Gábor, igen, iszol egy kávét. Egy pohár, én nem kávézom, egy pohár vizet megiszom. Igen, de nem, és utána délig nem vagyok éhes. Egy pohár víztől. Akkor 2-től, na. Anna. Tehát, hogy hát ugye van most egyfajta tendencia, hogy hát ne legyen ez egy ilyen életmódbeszélgetés. Hogy hívják ezt a hosszú diétát, hogy milyen szétválasztó? Igen, hogy nem eszel 12 óráig, vagy nem tudom én. Valami. Azt a klimaxkorban lévő hölgyeknek nem ajánlják. Hát én még nem vagyok abban. Igen. Szóval, és akkor dél körül szoktam enni. És akkor meg már mindig valahol vagyok az utcán, ez lehet egy török étterem, egy ázsiai büfé, egy sima közért, ahova bemegyek és találok egy szejtánt, egy sóskiflivel, 3 szem paradicsommal. Én ebből nem csinálok nagy ügyet. Én a főzést elmondom, miért nem szeretem. Kajaszag lesz, ha el kell menni bevásárolni, ki kell találni, parkolóhelyet kell keresni, haza kell vinni, meg kell pucolni, el kell mosogatni, kell venni sütőt, olajat, mosogatót, mosószert, stb. Költségben pont ugyanott vagyok, mint amikor lesétálok, és mondjuk 4000 forintért egy finom falafelt elfogyasztok egy üvegüdítővel. Pont ugyanannyiba kerül, szerintem, ha ezt felsorolom. Mert nekem nincs sütőm, nincs hűtőgépem, nincs evőeszközöm, ezt mind nem kellett megvennem. Ezt imádom. Én egy csomót megtakarítottam. Ez óriási. Jó, és ezt a vegán életmódodat egyébként a hajón tudod folytatni? Hát figyelj, ott a legjobban. Tényleg? Ott ugyanis még a legénységi résznél is úgy van, hogy svéd asztal. Figyelj, én ennyi nyers, finom gyümölcsöt és zöldséget még életemben nem ettem. Minden nap van, és most nem kezdem el sorolni, a cékla, ami az ABC elején van, a zellerig, minden. Pirostól, zöld, sárga, minden felszeletelve, párolva, nem párolva. Neked tényleg a mennyország ez a hajós utazás. Ez szó szerint. Jó, így a beszélgetés végén engem az érdekelne még, hogyha látnád magad mondjuk 10 év múlva, akkor hol tart Garami Gábor? Látom, képzeld el, én elég erősen használom, és ez sem valami izmusnak, vagy nem valami fajta szektának a gondolatmenete, ez a vizualizáció, de én úgy látom magam, hogy ülök egy korodbeli nővel, mert én nem... De már úgy, hogy a most korombeli, vagy a 10 év múlva korombeli? Akkor inkább úgy mondom, a korombeli. Tehát nálam nem kell, hogy 70 vagy 10 év, vagy 50 évvel fiatalabb legyen. Én szeretnék korombelit, akivel megértjük azt, hogy mi volt a kisvaggon, meg aki tudja ki a Lokomotív GT, vagy akár tudja... De ugye, hogy ez számít? Meg akár tudhatja az amerikai kultúrát is, tehát lehet, hogy külföldi feleségem lesz. Tehát én nem várom el, hogy tudja az a partnerem, vagy a lány az életemben, vagy hölgy, hogy ki volt a Pilinszky János. Ő valószínűleg az amerikai Pilinszky Jánost fogna ismerni. De biztos, hogy egy korban hozzám illő, tehát ilyen 5-6-8-10 év különbség legyen, nem gondolom, hogy sokkal, de lehet, hogy fiatalabb lesz. És valószínűleg akkor is remélhetőleg sokat fogok zenélni. Ugyanígy az utazás lesz nagyon fontos része az életemnek. Hol élsz? Nem szabod meg. Nem tudom megszabni. Mondjuk akár egy ilyen lakásban, de ez a lakás lehetne bárhol, Anna. Tehát nekem ez a 2 kanapé elég, legyen egy hálószoba és egy pici konyha, ahol ha te mondjuk te lennél az akkori partnerem, és te szeretsz kávézni reggel, ahol neked vagy én tudok kávét főzni, vagy te tudsz egyet főzni. Legyen mindenkinek egy saját tere, és aztán
Ilyesmi. Tehát én így látom magam 10 év múlva. Ez nagyon bírom. Kicsit úgy érzem, hogy most, hogyha ez a YouTube-ra felkerül, ez a beszélgetés, akkor még mennek alatta a kommentek, hogy itt vagyok, Garami, itt vagyok, vagy Garami. bennek, na ez tényleg meleg, csak itt kamuzik, meg, tehát figyelj, mindent fogunk kapni, de tudod, ahogy mondtam, ha nem vagyok ott, engem meg is verhetnek. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy te eljöttél ide, és beszélgettünk itt a kanapén, és leültél mellém. Szerintem sok minden olyat meg lehetett tudni, még nekem is, ami újdonság volt. Úgyhogy folytassuk akár 10 év múlva, hát derüljön ki. Abszolút, Anna, köszönöm a meghívást. Köszönöm. Kész.